Az új cica. Az utcasaroktól nem messze Bing régi barátját kereste. Hopp, hopp, hopp. Flop, ott van Arlo. Ah. Nézd. Oh. Szervusz, Arlo. Hello, Arlo. Miau. Ő is köszönt nekünk. Igen, hiszen így illik. Ó! Oh. Oh. Hová ment? Bújócskázik velünk. Ah. Arlo mindig ezt játsza. Miau. Hello, Arlo. Elbújtál. Miau. Arlo. Hm? Ó, hát itt van. Arlo. Szereti, ha simízik. Nem igaz, Arlo? Azt mondta, hogy igen. Valóban. Hopp. Arlo, hová mentél? Talán a padon lesz. Szeret ott feküdni. Jól van. Akkor nézzük meg, hogy ott van-e. Tényleg ott van a padon. Én megmondtam. Bizony. Tudod, hogy mit szeret Arlo? Szeret a padon szúnyókálni. És nagyon szereti, ha simogatom. Nézd! Igen. Látszik rajta, hogy élvezi. Hallgass csak. Dorombol. Jól érzi magát. Azt hiszem, hogy elaludt, Flop. Ó, igen, alszik. Talán hagynunk kellene pihenni. Igen. Viszlát később, Arlo. Szép álmokat. Hopp, hopp, hopp. Hopp, hopp. Hopp. Nézd, megint előjött. Látom a farkincáját. De hisz Arlo még mindig ott van. Nos, ha az nem Arlo farkincája, akkor kié lehet? Ó, ez egy másik cica. Szia, másik cica. Ő is bújócskázni szeretne velünk, Flop. Ó, már nincs a lépcső alatt. Oh. Játszani akartam. Tudom, de ez a macska még nem ismer téged. Ha megismer, majd játszik veled. Ott van, ott van. Oh. Mégis játszani szeretne velünk. Jól van. Cica. Óvatosan. Ne feledd, ez a cica nem ismer téged. És te sem ismered őt. Eltűnt. Talán egy kicsit szégyenlős. Nem minden macska ugyanolyan. Gyere elő, cica. Leszek a barátod. Cica. Nem, nem, cica. Nem. Szia, Bing. Cica. Nem esett bajod? Flop, miért fújt rám? Hadd nézzem. Megkarmolt? Nem, csak fújt, mint egy nagy tigris. Miért csinálta ezt? Én a barátja voltam. Nos, nem ismer téged, és te sem ismered őt. Lehet, hogy csak megijedt tőled. De Arlo sosem fúj rám. Persze, de Arlo ismer téged. Bing! Szia, Pandó! Ójaj, mi történt veled? Megijesztett egy macska. Oh. Jaj, ne! Ugye nem Arlo volt az? Nem, Arlo a barátom. Egy új macska volt, most láttuk először. Ó, és mondd, hogy nézett ki? Mint Arlo, fehér arccal. Ó, az Cirmi. Igen, Cirmi. A szomszédból. Ó. Hát, én nem szeretem őt. Van valami, amit nem biztos, hogy tudsz Cirmiről. Gyere, megmutatom. Ó, te is oda jössz velem, Flop? Hát persze. De tudod, csendben kell lennünk. Ó, kis cicák! Kis cicái vannak! Ó, olyan picikék. Ó. Látod, ők Cirmi kicsinyei. Ő az anyukájuk. Hát persze, Cirmi kislány, nem kisfiú. Oh,
Círmi kis cicái. Nézzétek, mindegyiknek más a színe. Igen, van egy fekete, és egy barna. És egy narancssárga. Ó, szia, Círmi. Sziasztok, Círmi kis cicái. Lehet, hogy emiatt fújt rád Bing. Ő csak a kicsinyeit védelmezte. Akkor még nem tudhatta, hogy a barátja vagy. Hallgasd, Flop! Dorombol nekik, mint árló. Sziasztok! Találkoztam árlóval, és bujócskáztunk. Jó barátok vagyunk. Aztán megláttam egy új cicát, akit Círminek hívnak, de ő nem ismert engem. Félt tőlem, és rám fújt. Aztán én is megijedtem. Aztán Pandó megmutatta nekem a kis cicáit. Miattuk nem akart a barátom lenni. Egy nap talán majd Círmivel is bujócskázhatok az utcán. A cicával barátkozás amolyan Bing szokás. Miau! A pitypang. Az utcasaroktól nem olyan messze, Bing ajándékozni szeretne. Nézd, Flop! Sárga virágok! Pitypangnak hívják. Pitypang! Milyen sokan vannak! Valóban. Csinálhatunk róla képet? Remek ötlet. Jól van. Mondd, hogy répás süti. Répás süti. Megnézhetem? Persze. Én is csinálhatok egyet? Igen. Tessék. Mondd, hogy répás süti, pitypang. Felszedhetem? Hogyne. Fogd meg, légy szíves. Répás süti. Répás süti. Ez itt még szebb. Az is nagyon szép. Ezt nézd! Mi ez, Flop? Tudod, ez is pitypang. Ugyanazon a növényen van. Milyen puha! Jaj, elrontottam! Ezek csak magok. Elviszi őket a szél. Magok? Elrepülnek! Bizony, ez a dolguk. A szél elszállítja őket messzire, ahol pedig földet érnek, új pitypangok kelnek ki. Keressünk még! Újra akarom csinálni! Viszlát, magok! Elfújtam! Elbizony! Elfújok még egyet! Szia! Szia, Amma! Merre vagytok? Igen, hát persze! Szia! Hello, Szula! Igen, itt van! Bing, Szula szeretne veled beszélni. Szula, képzeld, találtam pitypangot. Bolyhos, puha és magok vannak rajta. Én is kaphatok egyet. Rendben, Szula, viszek neked egyet. Ez az! Elfújhatod. De jó! Vus! Szia, Szula! Szia! Hello, Bello! Nézd csak, azt hiszem ez az utolsó. Ezt elviszem neki. Finoman, Bing. El ne fújd véletlenül. Fúj a szél. Ne csináld. Ne fújd el Szula pitypangját. Hosszú az út odáig. Nem lesz baj. Nézd, Flop.
Nem szállnak el a magok. Ügyes vagy, Bing Nyuszi? Jaj, ne! Maradt még elég Szulának. Mindjárt ott vagyunk. Már nincs sok. Sziasztok! Hello, Hello Szulá! Szulá! Hoztam neked pitypangot. Megmutatod? Nem. Le kell jönnöd, hogy aztán elfújhasd. Rendben! Jövök! Köszönöm. No csak, kit látnak szemeim? Szia, Amá! Rögtön jövök. Jól van. Ó, mi van nálad, Bing? Hát ez egy... Bing! Ó, Szula! Nézd! Jaj, te jó ég! Ó, nézd! Ó, ez volt a pitypangod, Szula. Elvitte a magokat a szél. Milyen kár. Olyan messziről hoztam neked ide. Végig vigyáztam rá, hogy ne essen baja. Jól vigyáztál rá, Bing. Előbb meg akartam mutatni neked, hogy aztán elfújhasd. Tudom, hogy csalódott vagy, de Szula azért ölelt meg téged, mert annyira örült neked. Tudom. Nézd, Bing! A magok felszállnak az égbe. Hova mennek, Amma? Nos, lehet, hogy csak az utcasarkon túlra, de eljuthatnak a park másik végébe is. Ó, vagy Bingék kertjébe. Igen, Szula. Egészen Bingék kertjéig repülhetnek. És új pitypangok lesznek belőlük. Viszlát, pitypang magok. Flop, csináltunk képeket. Ó, tényleg. Nézd, Szula! Az ott te vagy, Bing! Ez pedig Flop. No hát, egy katica bogár! Ó, észre se vettem. Nézd, ez úgy néz ki, mint a tiéd, Szula. Jaj, Bing, milyen csodálatos! Köszönöm! Sziasztok! Sárga virágokat láttunk, és Flop elmondta, hogy azok pitypangok. Aztán láttam egy bolyhos virágot, azok a magjai, a szél elfújja őket. Vittem egyet Szulának is, de amikor meglátott, megölelt, és az összes mag elrepült. Én ezt nem akartam, de semmi baj, mert valahol földet érnek. És új pitypangok lesznek belőlük. A pitypangfújás amolyan Bing szokás. Vuss!